Báthori István, Várad főkapitánya. Vagy ne született volna, vagy ha született, örökké élne, tartja a lengyel mondás Báthori Istvánról. Hunyadi, Wallenstein és Napóleon között emlegetik, mint kimagasló hadvezért, de uralkodóink sorában is az elsők között tarthatjuk számon. 3-szor is diadalt aratott az orosz cár felett. A kereszténység bajnokát látták benne nyugaton, aki leszámolhat a törökkel. Egyetemeket alapított, és a korban ritka vallási tolerancia jellemezte. Az erdélyi fejedelemmé, valamint lengyel királlyá és litván nagyfejedelemmé választott Báthori István az erdélyi vajda fiaként született Szilágysomlyón 1533. szeptember 27-én. A családi legenda szerint kocsikázás közben indult meg a szülés, és az előkelő csecsemő egy parasztházban látta meg a napvilágot. A báthoriak egészen Attila királyig vezették vissza családfájukat, ma a 13. századig tudjuk dokumentálni a familiát. Báthori István mindössze fél éves volt, amikor elvesztette édesapját. 10 éves koráig otthon élt édesanyja és 7 testvére társaságában. Majd Várdai Pál esztergomi érsek gondoskodott a neveltetéséről. Rendkívül színvonalas képzésben részesült nála. Nem véletlenül mondták abban az időben a faragatlan fiatalokra, hogy ez sem tanult Várdai Pál udvarában. Bizonyára az érsek közbenjárásának köszönhette Báthori azt is, hogy bekerült Habsburg Ferdinánd udvarába. Aprótként a tanulás mellett az uralkodó személye körüli szolgálat volt a feladata. Sok időt tölthetett Ferdinánd társaságában, például vadászatokra kísérhette a királyt. Sőt, találkozhatott az uralkodó bátyjával, 5. Károly német-római császárral is. Az érsek és a király mellett töltött évek nem múltak el nyomtalanul. Ezeknek az esztendőknek köszönhette humanista műveltségét és minden bizonnyal kitartását katolikus hite mellett. Bécs után Itáliába ment Báthori, bár ezzel kapcsolatban hiányosak és ellentmondásosak az információk. Ugyan szobra áll Padovában, mint az egyetem egykori híres diákjának, de a mai napig bizonytalan, hogy tanult-e ott. Az viszont biztos, hogy járt Itáliában, Mantovában, Habsburg Katalinnak, Ferdinánd lányának udvartartásában. 17 évesen tért haza Erdélybe, és Szapolyai János Zsigmond megválasztott király szolgálatába szegődött. A török hódítás következtében 3 részre szakadt országban ez azt jelentette, hogy szembe került a Habsburgokkal, több ütközetet is vívott ellenük. Így nyerte el a legfontosabb erdélyi katonai pozíciót. Váradi főkapitány lett, majd fivéreivel bekerült a királyi tanácsba. Az uralkodó bizalmasaként követségbe küldték Bécsbe Ferdinánd utódához, Miksához. János Zsigmond reménytelennek látta a Habsburgok elleni küzdelmet, ezért úgy döntött, hogy a béke fejében lemond a királyi címről, ha elismerik erdélyi uralmát. Másik diplomatája, Bekes Gáspár eközben a szultánnál járt, és kieszközölte Szulejmán segítségét, mire János Zsigmond futárt küldött Bécsbe, hogy megváltoztassa a béke feltételeit. Miksa dühében börtönbe vetette Báthorit, és az eredeti béketervet megküldte a szultánnak. János Zsigmond erre a szultán előtt igyekezett bizonygatni ártatlanságát, mire az fiává fogadta, és védnökséget ígért Erdélynek, majd Bécs ellen indított hadjáratot, de Szigetvárnál meghalt. Amellett, hogy Báthori Habsburgokról alkotott véleménye igencsak megváltozott a börtönben, meglehetősen aktívan töltötte a fogságot. Nyelveket tanult, olvasott, történelmi és filozófiai ismeretekre tett szert, különösen az államférfiakról szóló és hadtörténeti írások foglalkoztatták. A legnagyobb hatást Julius Cézár, Hunyadi Mátyás és 5. Károly gyakorolták rá, de olvasta Erasmust és Machiavellit is. Szabadulása után igyekezett távol maradni a politikai csatározásoktól, de a háttérben mindvégig ott maradt az uralkodó bizalmasai között.